Köszöntöm nézőinket, és üdvözlöm a stúdióban vendégemet, dr. Pétót Béla Lukácsnét, a Szentendrei Református Gimnázium nyugalmazott igazgatóját. Üdvözlöm sok szeretettel. Köszönöm. Beszélgetésünk apropója egy augusztus 18-ai esemény, amikor is a Várkert bazárban megkapta Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető minisztertől a Magyar Érdemrend lovak keresztjét, amihez nagyon-nagyon sok szeretettel gratulálunk. Köszönöm szépen. Milyen érzés volt, kezdjük itt ennél a közeli élménynél átvenni ezt az elismerést? Meg kell vallanom, hogy nagyon megtisztelő és megható érzés volt, hiszen hát egy tanárnak, aki 40 évig a pályán van, ez egy olyan szép befejezés. De nem ez az első díja, ha megengedi, akkor elmondom a többieket is, hiszen 2001-ben megkapta a Lóránffy Zsuzsanna kiváló pedagógusi díjat, 2009-ben iskolai igazgatói munkájáért Pro Urbe díjat Szentendrén, 2010-ben a Magyarországi Református Egyház legrangosabb pedagógusi elismerését, a Mokai Sándor díjat vehette át, majd a Magyar Köztársaság arany érdemkeresztjét is átvehette, amihez szintén gratulálunk. Amikor ennyi díjjal ismerik el az ember munkásságát, akkor van egy olyan pont, amikor megáll és visszatekint? Hiszen az ön életét a hit nagyon mélyen meghatározza, a családja révén is. Igen, ilyenkor mindig megáll az ember, és visszatekint az elmúlt időre, mérlegeli, hogy mit csinált jól, mit csinálna másképp, hogyha még egyszer kezdhetné. Tehát ezek ilyen alkalmak, amikor jó visszanézni. Talán kezdjük a családjánál, hogy az ön szülei már szintén ön vallásos emberek lévén a hitre nevelték önt. Mit adott önnek ez a vallásosság, a hit? Én egy nagyon szép családba születtem. Tulajdonképpen azt mondhatom, hogy mind a két szülőm pedagógus volt. Édesapám a budapesti református teológián volt professzor, tehát tanította a leendő lelkészeket, és ezen kívül pedig lelkész volt, a Kálvin-téri templom lelkésze. Édesanyám pedig latin-francia szakos tanár volt. Tehát így mind a két részről úgymond örököltem ezt a dolgot, és mivel én így mesélik, hogy kisbabaként pólyában a teológia lépcsőjén vittek fel, hát egészen kiskoromtól kezdve hitben nevelkedhettem, amiért nagyon hálás vagyok a szüleimnek. És aztán ön is pedagógus lett. Az, hogy valaki a gyermekeknek megmutathat egy szakirányt, megmutathat egy tanórán keretein belül bármilyen irányt, ez mit jelent? Ez hatalmas nagy felelősség, és mégis vállalta ezt annak idején, ezt a nehéz, de szép hivatást. Én azt hiszem, ez az életben az egyik leggyönyörűbb dolog. Én egyetemet végeztem, tehát ez azt jelentette akkoriban, hogy középiskolai tanári oklevelet kaptam. 14-től 18 éves diákok nevelése mellett köteleztem el magam, és ez az időszak egy gyerek életében meghatározó. Persze a többiek is, de ez az, amikor már szinte felnőtt, de még nem felnőtt. Nekem a hivatásomban egyrészt azt tetszett, hogy nevelhetek, másrészt meg az, hogy oktathatok. Nyelvszakos vagyok, orosz-német nyelveket tanítottam, és nagyon szép dolog fiatal emberekkel úgy dolgozni, hogy közben alakítjuk a leendő felnőtt életükre való felkészülésüket. Ebben a korban, tehát 14 és 18 év között zajlik a pályaválasztás, párválasztás, hol fogok élni, rengeteg dolog dől el. És nyelveket tanítani, mindig ezt mondtam a kollégáimnak, az pedig azért gyönyörű, mert egy újabb és újabb világot nyitok ki előttük.
és a világnak, jó, tudom, most ugye az angol a menő Európában is, és mindenütt, de a világnak olyan részeit kinyitni előttük, ahol németül beszélhetnek, vagy szláv nyelveken beszélhetnek, csodálatos feladatnak tartottam. Ha jól tudom, akkor ön is volt külföldön, illetve tanulmányúton, illetve több időt töltött külföldön. Igen, egyetemista koromban 2 ösztöndíjat is elnyertem. Egy évet töltöttem Lipcsében, és fél évet pedig akkor úgy hívták, hogy Leningrád, most Pétervárnak hívják. Ezek lehetőségek voltak jó diákoknak, hogy ott a nyelvtudásukat csiszolhassák, és a környezetet megismerhessék. Fontosnak tartja egyébként ön nyelvtanárként azt, hogy egy diák kimenjen és az adott nyelv területen tanulja meg a nyelvet? Nem így fogalmaznék, hogy ott tanulja meg a nyelvet, tehát itthon nagyon szorgalmasan elő kell ezt készíteni, de a külföldi tartózkodás nagyon fontosnak tartom, és aktív tanárkoromban nagyon sok diákcserét is szerveztem, amikor a diákjaimmal, vagy én, vagy egy másik kollégám 2-3 hetet töltöttünk egy külföldi intézményben, Németországban, Ausztriában. Így tudják a gyerekek tulajdonképpen megérteni azt, hogy milyen népnek a nyelvét is tanulták, milyen annak az életmódja, kultúrája, tehát nagyon-nagyon fontos. Igen, hiszen a kultúra, amiben belekerül és csak azt látja, az akkor nagyon megérteti magát a nyelvet is. Igen. Egyébként van-e olyan diák, most így név nélkül, vagy akár névvel, ezt önre bízom, aki úgy megmaradt ebből a szép hosszú időszakból, és akire visszaemlékszik valamilyen fontos, vagy valami miatt fontos az ő személye, az ön életében? Nagyon sok diák van, aki megmaradt az emlékezetemben. Ugye a tanár egyrészt nagyon szereti a jó és szorgalmas diákokat. Én lelkes versenyeztető voltam. Sok diákom ért el OKTV-n magas eredményeket, és került vagy erre a pályára, mint én, vagy használja a nyelvet valami más pályán. Őrájuk nagyon büszke vagyok. Aztán nagyon büszke vagyok azokra a diákokra, akik nem szerették azt, amit én tanítottam, és akkor ez egy kihívás, egy feladat volt a számomra, hogy megszerettetni velük, és az sikerült, ezt sose felejtem el. És végül nagyon büszke vagyok a hármaskákra is. Ővelük nem nagyon szoktunk foglalkozni, ugye, mert azt mondjuk, hogy hát, nem tudom, de egy hármaska elindulhat felfelé valamilyen irányba, és minden emberben van valami rejtett tehetség, talentum. És ha sikerült őt kimuzdítani ebből a semmi nem érdekel pozícióból, és elindítani akár az én tantárgyamban, akár egy másik tantárgyban, erre megint nagyon büszke vagyok. Szóval nem is tudnék neveket felsorolni, olyan sokan vannak. Azért ezt annyira jó hallani, hogy azokra is ilyen szívesen emlékszik, akik úgy középen a lehetőséget még nem kibontva élték meg az iskolai tanulmányaikat. Ha már iskola, akkor nem mehetünk el a református gimnázium mellett, hiszen az alapítók között van. Azért az nagy dolog egy város életében, pláne egy ember életében, amikor ott lehet egy gimnáziumnak az első lépéseinél. Hogyan kezdődött el Szentendrén az, hogy a református gimnázium megépüljön? A rendszerváltás után, 1990 után az egyházak lehetőséget kaptak arra, hogy visszakapják az intézményeiket, és újból működtessék. A Szentendrei Református Egyházközségnek volt egy iskolája, akkoriban úgy hívták ezt, hogy polgári iskola. Most már ez az iskolafajta nem létezik, hanem most felső tagozatnak hívjuk, tehát 10-től 14 éves gyermekek. És amikor összeült a református gyülekezetnek a vezetősége, akkor el kellett dönteni, hogy egyrészt
akarják-e ezt folytatni, tehát visszakérik-e az iskolát, másrészt pedig milyen formában, hiszen hát ebből a 10-14 éves korosztályból lehet lefelé indulni, tehát általános iskolát nyitni, vagy pedig fölfelé indulni és gimnáziumot nyitni. Végül is emellett döntöttek, mégpedig egy 8-osztályos gimnázium mellett, ennek én nagy élharcosa voltam, és vagyok ma is, szerintem egy nagyon jó iskolatípus, és végül is így indították újra. Kik voltak azok, akik segítették az indulását ennek, hogy most Szentendrének már ennyi csodálatos embert adott ez a gimnázium? Nehéz lenne felsorolni. Elsősorban a tiszteletes urat említeném, aki egyébként 47 éve a férjem és párom és segítőtársam, de ugye a református gyülekezetben a lelkész mellett ott áll a gondnok, akkoriban Sikolya Zsolt gondnok úr volt, most már ő is nyugdíjba vonult, és a presbitérium. Ez egy olyan 20-30 fős testület, akikkel a lelkész és a gondnok megtárgyalják az ügyeket, és közösen hoznak döntéseket. Ők is mellette voltak. Nem mindannyian, de később a többiek is belátták, hogy ez jó lesz. Azután ez ugye a hivatalos része, tehát a fenntartó része. Na most az iskolának van ugye egy épülete, amiben működnie kell, a hozzátartozó minden fél évvel, szaktantermekkel, tornateremmel, mindennel, és van egy belső élete, a szakmai élet. Ott sikerült három nagyszerű kollégát találnom. Az igazgató helyettes társam Földi János lett, aki a mai napig az iskolát vezeti. Fantasztikus ember, és nagyon jól tudtunk együtt dolgozni. Mellénk állt még a Móricz gimnáziumnak egy nagyon jó tanára, Kuncsaváné Kovalik Judit, magyar történelem szakos, ő is máig az iskolában dolgozik, most már igazgató helyettesi pozícióban. És volt még egy művészetekkel foglalkozó kolléganőnk, Szőnyi Gabriella, ő is már nyugdíjba ment. Ő tulajdonképpen a rajz, művészet, történet, ének, ezeket az oktatási formákat karolta fel. Mi voltunk így négyen a tanárikar az elején, de hát végül is 76 gyerekhez nem is kellett több. És akkor jöttek mellénk óraadók, akik lelkesen beálltak a munkába, és együtt csináltuk. Ha jól tudom, körülbelül 10 hónap alatt készült el az épület. Volt-e valami nehézség az építkezés során? Hiszen azért egy iskola építésénél gondolom mindig adódik valami. Igen, hát én azt mondanám, hogy csak nehézség volt. Csak nehézség volt, amin azonban a fenntartó úrrá lett, hiszen akik így az idősebb korosztályba tartoznak, tehát Szentendrén figyelemmel kísérték ezt az ügyet, azok tudják, hogy egy lepusztult állapotban lévő tűzoltóságot vettünk át, amiben akkor még a tűzoltóság benne is volt 60 tűzoltóval, tehát ezzel a helyzettel kellett megbirkózni, hogy háromnegyedik tele van az épület, és még renoválni kell, és a pénz is csak úgy szakaszonként jön, éppen két teremre való, egy tanári szobára való, szóval nehéz volt. És most milyen érzés belépni, amikor a belső udvart művészek segítségével alakították ki, díszkút, van egy gyönyörű kápolna rész, orgonával, díszüveggel, milyen érzés most belépni az iskola területére? Az első mindig, amikor belépek az iskola épületébe, a végtelen hála érzés, hogy ezt sikerült megcsinálni, nem nekünk, hanem az Úristen kegyelméből és segítségével. Ez egy fantasztikus dolog. És utána pedig, ugye most már 10 éve nyugdíjba vagyok, tehát 10 éve az egykori helyettesen Földi János vezeti az iskolát.
jó látni azokat a dolgokat, amiket együtt indítottunk be, hogy mennek, folyamatban vannak, és jó látni azt, hogy ő a mostani kollégákkal együtt lelkesen csinálja tovább. Tehát jó az új ötleteket nézni, most építettek éppen egy új szárnyat, de nem csak a külső dolgok, hanem a belső is, tehát hogy változnak. Ugye amikor én eljöttem még az iskolából, akkor egy 8-osztályos és egy 4-osztályos gimnázium futott egymás mellett, azóta átalakult 2 darab párhuzamos 8-osztályos gimnáziummá. Nagyon jó sikereik vannak, amikor úgy elküldik nekem, hogy az ország 100 legjobb gimnáziumában benne vannak, és 61. helyen, és a református gimnáziumok között országosan a 2. helyen, akkor nagyon büszke vagyok. És minden hétfő reggel a közös Isten tisztelet az is ugyanúgy megvan, és ez most az iskola kezdéssel is nagyon aktuális. Igen. Igen, igen, tehát, hogy az iskolának a nagy sikerek ellenére megmaradt a református jellege, tehát az áhítatók, a hittanórák, a gólyatáborok, a csendes napok, tehát minden, amivel hitben tudják a gyerekeket nevelni. Említettem, hogy művészek is segítették, hogy az iskola elnyerje jelenlegi formáját. Kik voltak ők, és mi alapján kérték fel őket? Szentendrén rengeteg a művész, és rengeteg a jó művész. Kezdődött az egész Dein Pállal, aki a nagy üvegablakot készítette, és később a kápolnában is az üvegablakot. Aztán folytatódott Farkas Ádámmal, aki a márványszobrot készítette az aulába, a diszkutat, és lehetne még sorolni a többieket. Tehát, hogy valahogy a művészek fantáziáját is megragadta ez a lehetőség, hogy itt van egy tér, ahol fiatalok mozognak, egy ilyen városban, de jó lenne ezt a teret ilyen szempontból is felhasználni és betölteni. És a művészet betölti napjainkig is a kápolnát is, ahol koncerteket adnak a gyönyörű orgonán. Igen. Az orgonáról is kérem meséljen, hiszen egy igazi különlegesség, és direkt erre a helyre tervezték. Igen, ez is egy nagyon érdekes emlék. Amikor a tűzoltóságot átvettük, akkor ez egy egyemeletes épület volt, egy nagy padlással, egy sötét gerendákkal össze-vissza szabdalt, semmire nem használható padlással. Oda jártunk fel sokszor álmodozni, hogy mit lehetne ebből csinálni. És végül is kialakult a gondolata egy könyvtárnak, szaktantermeknek és egy nagyon szép kápolnának. Amikor a kápolnát felépítettük, és belekerült ez a szép Deim ablak, Szent Háromság motívummal, akkor előállt egy tér, ahol jó lenne valami nemeset csinálni. Így jött az orgona ötlete. Ebben Zászkalicki Tamás segített az egyház vezetőségének, és egy gyönyörű szép orgonát tervezett, Pécset építették föl, csináltunk is oda egy gyülekezeti kirándulást, megnéztük, hogy épül egy orgona, nagyon érdekes ezt úgy látni, én még sose láttam ilyet, és aztán ide szállították, és aztán megszólalt, és a gyülekezetben sok olyan ember van, aki nem csak szereti a zenét, hanem aktívan műveli is, tehát művész, zeneakadémiát végzett művész, és ők összeálltak egy úgynevezett zeneügyi bizottságba, azt hiszem így hívják, és nagy terveket szőttek, hogy akkor egy koncert, tehát rendszeres koncertprogramot kéne csinálni. És akkor jöttek a művészek, akik játszanának egy ilyen szép orgonán. És így az egész összeállt. És megtelt művészettel. Igen. Az a gyönyörű tér. Igen.
Azonban nem menjünk el amellett sem, hogy saját harangja is van. Igen. Az iskolának, ami szintén egy igazi különlegesség, és a hit része. Igen, igen, igen. Hát egy egyházi iskolának gyönyörű, szép dolog, hogyha ugye istentiszteleteket is tartunk ott, és nem csak a gimnázium tart áhítatokat ott minden héten, hanem a református gyülekezet is minden hónap első istentiszteletét itt tartja. És akkor jött a gondolat, hogy jó lenne ez egy harang, amelyik ugye hívogat az istentiszteletre, és egy harangöntőt megbíztak ezzel, nagyon szép kis harangot készített ünnepélyesen. Felvontuk, vannak képek is róla, hogy húzzák fel a harangot, és azóta minden nap 12 órakor megszólal. A gyerekek nagyon szeretik, és hát természetesen megszólal mindig, amikor rendezvény vagy istentisztelet kezdődik. Ez azt gondolom, hogy egy igazi különlegesség, és hogy minden diák büszke lehet erre, hogy szerintem erre azok is. Erre is, hiszen nagyon igen. Sok minden van még. Egyébként most mivel telnek a napjai? Most nyugdíjasként nem panaszkodhatom, hogy bármikor is unatkoznék. Sok olyan dolgot csinálok, amit idáig nem volt időm, például nagyon sokat olvasok, de azért a szakmában is benne maradtam, tehát vannak tanítványaim, akiknek délutánonként segítek, főleg német oktatással. Van két unokám, most van úton a harmadik, akik szintén igényt tartanak a nagymamára, akár otthon Pesten, akár itt Szentendrén, tehát van mit csinálni. Amíg lehetett, amíg nem volt ilyen járványügyi helyzet, addig sokat jártunk hangversenyre, nagyon szeretünk szép zenét hallgatni. Most ez elmaradt, de azért otthon lehet pótolni. Van egy szép kis kertünk, ott kertészkedünk, tehát van mit tenni. És ezt jó hallani, és most az időjárás is kegyes volt eddig hozzánk, és reméljük, hogy az ősz is szép lesz. Igen. Én nagyon-nagyon jó egészséget kívánok önnek, és nagyon szépen köszönöm, hogy befáradt hozzánk a stúdióba, és megosztotta velünk ezeket az élményeket, és gratulálunk még egyszer az elismeréshez. Köszönöm szépen a meghívást, és a gratulációt is. Várjuk vissza még ide a stúdióba. Köszönöm. Vendégem volt dr. Pétót Béla Lukácsné, a Szentendrei Református Gimnázium nyugalmazott igazgatója. Nézőinknek köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!